Sziasztok! Köszöntelek titeket a challenge első napján. A mai nap a Daniels Miss festékemet fogjuk használni, és egy téli karácsonyi fás jelenetet fogunk együtt megfesteni. A Miden ecsetemet fogom használni, és ezt a Magnani Italia Cold Press 100% pamut akvarell papírt fogom használni, amit nemrégiben találtam. A körvonalrajz nagyon egyszerű, most nem fogom föltenni a csoportba, hiszen könnyedén lemásolhatjátok, nem kell hozzá sok ügyesség. A papír felső részét egészen a hóvonaláig benedvesítem. Ez egy 100% pamut papír, úgyhogy sokkal több víz kell rá, mert magába szippantja az egészet. Léjjelről léjjelre építjük föl a fenyőket, elsőre a leghátsó sort fogjuk felvinni. A festéshez különféle sárgás zöldeket, kékes zöldeket, kékeket fogok használni, de nagyon izgalmas a kompozíció, hogyha kipróbáljátok egyébként bármilyen színnel. Nyugodtan kísérletezhettek, lehetnek ide rózsaszín, türkiszkék, vagy bármilyen fenyők, hiszen ez csak egy képeslap illusztráció lesz. Először természetesen az eget megfestem, mert még havat is szeretnék rá, és a sötét képen jobban érvényesül, úgyhogy az ég nekem egy ilyen sötétes szín lesz, fessétek bármilyenre, világos színnel is jól mutat. És ezek után különböző színekkel viszem föl a még nedves felületre a fenyőfáknak a körvonalát. Ha megnézitek, akkor ahogy rápötyögtetem a festéket erre a papírra, itt szétfolynak a színek, úgyhogy nem kell túlzottan megrajzolgatni ezeket a fenyőket, elegek, hogyha ilyen kis pöttyöket raksz, és szépen szétfolyik fenyőformátumban, és hátul a hátsó réteg, az ilyen halványon fog látszódni, az elejére pedig majd erőteljesebb színnel fogunk fenyőket festeni. Majd ugyanezt a másik oldalon is megcsinálom a fenyőkkel, a hátsó sorral, és utána megvárom, amíg ezek megszáradnak, hogy mehessen rá a következő réteg. A két réteg száradása között az alsó havas részt fogom megfesteni. Arra figyeljetek egyébként, hogy amikor a papír megszárad a nedves felület után, sokkal világosabbak lesznek a színek, úgyhogy ha picit erőteljesebb színt is visztek föl, az biztos, hogy halványodni fog majd. Én azért megyek rá még egy rétegbe ezekre a fenyőkre, mert nekem eléggé kivilágosodott, amikor a színeket használtam. Szóval az alsó részhez egy ilyen kékes árnyalatot fogok fölvinni, benedvesítem, külön benedvesítem, és egy-két kékesebb foltot festek oda, hogy azért mégis ne legyen annyira homogén az a hó. És a völgy részénél is egy picit besötétítem. Na most én megvárom, amíg tökéletesen megszárad ez a rétegem, utána fogom fölvinni a következő réteg fenyőt. Egyébként, ha közelről megnézitek, nagyon szép zöldet választottam itt-ott, mert ilyen sárgás árnyalatai vannak, ahogy megfolyik. Most már a vékonyabbik ecsetemmel egy kicsit töményebb festékkel megyek föl a második réteg fenyőhöz, és hogyha megnézitek, nem vonalakat húzok, hanem ide-oda pötyögtetem egy kicsit az ecsetemet, hogy olyan fenyő formája legyen, természetesen fessetek, amilyet szeretnétek. Jobban néz ki egyébként, hogyha nem homogén, hanem egy kicsit ilyen színben is eltérő árnyalatú fákat kapunk. Közben lespricceltem a papíromat, mert mégiscsak a második réteg fáról van szó, és szeretném, hogyha egy iniminit megfolynának a fáimnak a körvonalai, és ezzel a spricceléssel pont annyira folyik meg, hogy ne legyen olyan nagyon éles a határvonala. Aztán, ha ez megvan, akkor megint megvárom, amíg megszárad, és jöhet az utolsó sor fenyő, amit már sokkal sötétebb színnel fogok megfesteni. Ha megnézitek, itt száradásnál elég éles volt a kontraszt, nagyon sokat világosodott az első és a második réteg is, és most már igazán tömény festékkel kicsit még jobban kidolgozott fenyőket fogok festeni, és ez egy még vékonyabb becset, hogy még finomabb ecsetvonásokat tudjak tenni. Itt már sötét zöldeket, sötét kékeket fogok alkalmazni, és nem spriccelem be a papírt sem. Ehhez a képhez én zöldeket és kékeket választottam, de mint az előbb is mondtam, nyugodtan lehet kísérletezni bármilyen színekkel. Én harmadik vagy negyedik rétegben inkább
hópelyheket akarok festeni a fákra, ezért az első fákat igazán sötétre próbálom megfesteni, hogy a hópelyhek meg a hófoltok is érvényesüljenek rajta. Úgyhogy a lehető legtöményebben próbálom fölvinni a színeket, hogy azért még valami érdekességet, valami színváltozatosságot is vigyek bele. Ugyanezt eljátszom a másik oldalon is, és megvárom, amíg megszárad. Ez a kép egyébként egy nagyon egyszerű kis kép, remélem bemelegítésként jó lesz nektek ide a decemberi challenge-hez, és nagyon-nagyon remélem, hogy sokan a képek többségét el tudjátok készíteni, bár tudom, hogy ez decemberben elég nehéz, mert amúgy is elég húzós időszak, céges karácsonyi bulik vannak, meg egyéb elfoglaltságok, de remélem, hogy azért valahogy belefér az időtökbe, a készülődésbe ez is. És ne felejtjétek, hogy 2 nap múlva, 3-án közös festéssel várlak titeket, az egy 1 órás festés lesz, 1 óra alatt plusz némi száradási idő el lehet készíteni azt a képet. Remélem, így vasárnap este lesz rá egy kis időtök, hogy közösen fessünk még egyet az év vége előtt. Na, még úgy ítéltem meg, hogy a közepe a képnek egy picit üres lett, úgyhogy még háttérbe becsaltam néhány távoli fenyőt, hogy ne legyen annyira üres, és megpróbáltam az előtérbe néhány ilyen kis bokrot, füvet festeni, de kicsit túlzásnak éreztem, úgyhogy azt a végén elszpoilerezem, de le is szedtem a képről, mert annyira nem tetszett. Na, ha ezzel készen vagyunk, akkor megvárjuk, amíg teljesen megszárad, és utána jöhet rá a fehér réteg, ami a havat hivatott ábrázolni. Én ehhez egy fehér guást fogok használni, nyugodtan használjátok fehér guást, temperát, tollat, filcet, akvarelceruzát, pasztelceruzát, akvarelkrétet, vagy bármi, ami fehér ilyen fedő réteg, és van nektek, és eléggé látványosan mutatkozik meg a fenyőkön. Az ágak felső rétegére festek ezzel a fehérrel, elég tömör kivitelben, és ezzel fogom megadni a fáknak ezt a havas rétegét. Így is hagyhatjátok egyébként, ez most csak én rárakom, mert nekem jobban karácsonyi hangulatot idéz. Ha látjátok, nem mindenhova kerül ez a fehér festék, csak úgy elszórva néhány helyre. És hogyha ezzel készen vagyok, akkor kicsit hígabb formában rá spriccelem a képre a fehér temperát, amitől remélhetőleg úgy fog kinézni, mintha esne a hó. Ez a rövid kép nagyjából ennyi volt. Egyébként ti általában hogy készültök a karácsonyra? Mennyi egyedi kézműves dolgot csináltok, például koszorút, vagy valami kis kártyát, vagy ültetőrendet, vagy valami kis kedvességet, vagy inkább vásároljátok ezeket. Remélem, hogy a challenge hatására azért ti magatok fogtok elkészíteni pár egyedi dolgot, amennyiben hát lesz rá időtök. Nekem most ez a hópelyhezés nem lett annyira látványos, mert nem volt elég sötét az egem, de kipróbálhatjátok egyébként sötét égbolttal is egy éjszakai fenyőerdő megfestésével. Illetve úgy ítéltem meg, hogy a képemnek a közepe egy picit világosabbra sikeredett, majd mindjárt látni fogjátok, hogyha befejezem a hópelyhezést, és ezért úgy gondoltam, hogy a tavalyi karácsonyi pecsétemet előveszem, és pont oda egy boldog karácsony feliratot nyomok. Ez a videó most ennyi lett volna, remélem, hogy tetszett nektek, és megfestitek ti is. Tartsatok velem a challenge többi 11 alkalmával is, és addig is jó festést kívánok nektek, sziasztok!